De megkérem a kollégákat, hogy kapcsolják, mutassák a kezemet is, hogy lássák, hogy nem én mozgatom el a szenzebért. Itt van, följebb teszem. És nézem a csakra méreteket, látják, a saját magától az agyamon keresztül jut a testembe, az antenna elmozdul. Hát kedves uram, nem szokott fáradt lenni, igaz, nem olyan vészesen, de alacsonyabb szinten van, olyan 30-40% között van, azt még nem mindig érzik egyértelműen az emberek, de már 20-30%-nál szokták, hogy fáradt valaki. Szokott fáradt lenni? Szokott, ugye? Hát most ugye beszéltem a sportról, biztos figyelte. Most képzel el, a sok idegességből valakinek a alapenergiája ilyen, mint az öné, és arra edz rá, hogy még fáradtabb lesz utána. Megnézem akkor a szerveit, jó, kedves uram? Igen. Kezdem a szívével, ne legyen buskomor, ezt simán meg lehet oldani ezeket a dolgokat, játszva. Nem vagyok buskomor. Akkor jó van. Nem vagyok. Na nézem, a szíve hány százalékosan működik, 10, 20, 30, 40, nem volt még gond a szívével? Milyen szerve hiányzik? Nem. Semmi, jó. Megnézem a mája, hogy jó mája. Azt hiszem az epém csak. Epéje hiányzik? Igen. Kivették? Nem tudom, hogy csak a követ vették ki, vagy a hólyagot. Ja, értem. Na nézem, a magától nem esik ki, mi? Nem. Nézem a máját, 10, 20, 30, 40, 50 százalékos, nézem a lépét, 10, 20, 30, 40, 50, 60, a gyomor 10, 20, 30, 40, 50, 60, akkor megnézem a hólyagot, 10, 20, 30, 40, 50, jobb vese 10, 20, 30, 40, 50, bal vese 10, 20, 30, 40, 50, köszönöm. Hát éjszaka nem kell kimászkálni? Nem. Na jó magának. Nekem se kell, csak mondom. Mert az 50%-nál gyakran előfordul, hogy kell, nem mindenkinél, hiszen a vesének nem csak a vizélet A kiválasztása. forgóimmal van térdem meg. Mert nem forognak? Nem forognak a forgók? Be van gyulladva, Nem. igaz? Be vannak gyulladva. Meg be is van messzesedve? Mm. Lehet, hogy nem jó helyen fekszik? Igen. Igen. Nem tudom. Sőt, biztosan nem olyan fekszik. Keresztvizérbe és hosszanti Hartmann zónába tetszik feküdni. És ez bizony ez komoly gondokat tud okozni, testünkben gyulladásokat, egyéb problémákat, de nem csak az okozza, hiszen mondom mindig a stressz, ugye az életünkben ugye mindig van stressz, az összeszűkíti a csakrákat, az energiafelvő helyeket, és abból adódnak a alulműködések. Szóval van mind segíteni, de lehetséges, kedves uram. Kedves Gál úr. Szeret egy csípődobást csinálni? Tudok még, tudok. Tud? Egy szaltót? Tudok még minden. Nekem az volt a kedvenc fogásom, a szaltó volt a kedvenc fogásom. Tudok, az. Állásból, lentről meg a karfelszedés. Tudom. Mert a dupla Rydberget azt nem csináltam, csak hülyéskedek csak. Tudom. Emlékszik a malac fogásra? Volt olyan fogás is, hogy malac, ugye meg a hancurka. Hogy nem emlékszem. Ezek a jó kis fogások. Tudom. Köszönöm, Gál úr, hogy hívott. Nekem az egyik kedvencem volt, amikor kezdtem. Igen, nem olyan nehéz azt megcsinálni a hancurkát, és a jó kis lendületes dolog az. Hát a váldobás is ugye, az is egy kicsit közelében. Tihanyi úr, megnézni az apósomat? Hát hol van az apósa, mondja? Itt van a közelben a kedves Igen. apósa? Hát adja ide az apósát Nem a telefonon. tudom, Halló? Pitty, eltűnt.